Rákot okozhat a túlzott kálciumbevitel, egy nemzetközi kutatócsoport nemrég megjelent tanulmánya szerint. A kálcium a test sok létfontosságú funkcióját irányítja, a kálcium háztartás zavara okozhat daganatos megbetegedést. A kálcium az egyik leggyakrabban vásárolt étrendkiegészítő vitamin, ezekre egyébként a magyarok átlagosan 40 milliárd forintot költenek. A tények összefoglalója után dr. Novák Hunor orvossal beszélgetünk a témáról. Multivitamint, C-vitamint, magnéziumot és kálciumot vesznek a legtöbben. Egyre nagyobb a kereslet az étrend kiegészítők iránt. A magyarok évi 40 milliárd forintot költenek különböző vitaminokra a magyar gyógyszertárak adatai szerint. Ez az összeg pedig csak a legálisan beszerezhető készítményekre vonatkozik. Multivitaminszerek. És ez milyen rendszerességgel? Hát napi szinten. C-vitamint. Általában a téli őszi hónapokban. Becslések szerint az internetről rendelt készítmények forgalma is lehet 40 milliárd, sőt akár még több is. Ezek viszont közel sem olyan megbízhatóak, mint a gyógyszertári vitaminok. Az interneten a legtöbben még mindig a csodaszereket keresik. A potencia növelő termékek gyorsan fogynak, de a legsikeresebbek még mindig a gyors fogyást ígérő készítmények. A szakemberek szerint egészséges és változatos táplálkozással is biztosítható a megfelelő vitaminbevitel. Itt van velünk a stúdióban dr. Novák Hunor, jó reggelt! Jó reggelt! Jó reggelt! Szerintem először beszéljünk a tanulmányról, hogy ezt mennyire kell komolyan venni, tényleg lehet, hogy daganatos betegségünk lesz attól, hogyha túl sok kálciumot szedünk? Hát ez így egészen pontosan nem igaz, tehát kicsit bonyolultabb a helyzet. Ugye arról van szó, hogy ha sok kálciumot eszünk, az ugye bekerül a véráramba, és úgynevezett receptorokon vagy kapukon keresztül ez a kálcium bejuthat a sejtekbe, ami pedig nem kell, azt mondjuk kipisíljük. És azt észlelték ezekben a tanulmányokban, hogyha ez a kapu meghibásodik, tehát akkor is beengedi a sejtbe a kálciumot, amikor arra nincsen szüksége a sejtnek, mert már nagyon sok kálcium van bent, és úgymond kontrollálatlanul ömlik be a sejtekbe a kálcium, de ez okozhat daganatos megbetegedéseket. Ez lehet öröklött, lehet egy hibás sejtosztódás mutáció eredménye. Ez igazából abban segíthet majd, hogy egy újabb típusú egyes daganatokban hatásos rákgyógyszert vagy terápiát kifejlesztenek. Tehát nem arról van szó, hogyha valaki nagyon sok kálciumot eszik, az rákos lesz. Hanem, hogy rosszul dolgozza fel a szervezetet. A hibát nem a kálcium okozza, hanem bennünk van, csak nem tudunk róla. Így van. Akkor ez nem úgy működik, mint mondjuk a C-vitamin, amit automatikusan eltávolít a szervezet azt a mennyiséget, amelyre már nincs szüksége? De hát alapesetben így működik, de hogyha van egy ilyen egyéni probléma, most lehet, hogy a C-vitaminnál is van, hogy valaki éppen nem tudja annyira lebontani, vagy nehezebben üríti ki, azoknál okozhat ez problémát, és lehet, hogy majd lesz egy ilyen ajánlás, hogy az ilyen betegeknél mondjuk egy kálciumszegény étrend javasolt. Hát ez a jövő kérdése. Van korosztály, ami kifejezetten veszélyeztetett ebben? Tehát akikben ez a hiba, hogyha nevezhetjük, így megtalálható? Hát ez egy annyira friss dolog, hogy még nem hiszem, hogy vannak ezzel kapcsolatban tanulmányok, ugye csak most fedezték fel, meg ugye nem tudjuk, hogy ezt ki hordozza, tehát ehhez gyakorlatilag ilyen genetikai vizsgálatok kellenének. Itt is rengeteg tévhit van egyébként, hogy a kálcium mire jó, vagy miért kell a szervezetnek. Alapvetően miért van szüksége a szervezetnek kálciumra? Hát a kálciumra leegyszerűsítve a csontoknak van szüksége, de ez egy gyakorlatilag hazánkban egy univerzális csodaszer, tehát mindenre használjuk, tehát nem csak nyáron ugye darás csípésre, allergiára, hanem télen nagyon gyakran találkozom azzal például a gyerekeknél, hogy orvosok felírják torokgyulladásra, köhögésre, náthára. Ez mind óriási tévhit, tehát ilyen esetekben teljesen felesleges. És most bizonyára nagyon sok olvasó mondja azt, hogy de hát nekem nem mondja, hát nekem a kórházi orvos, vagy a házi orvos, meg a másik orvos is ezt javasolta. Meg hogy esetleg működött is, vagy legalábbis, hogy meggyógyult. Meggyógyult a náthából. Igen, a náthából, igen. Kálcium a 7 nap, anélkül 1 hét, ugye szokták mondani. Tehát tavaly sikerült egy ilyen szakmai állásfoglalást tető alá hozni, amit hazánk legnagyobb szaktekintélyei Zahár Gábor is például aláírt, hogy felhívni az orvosok figyelmét, hogy ilyen esetekben a kálcium teljesen felesleges. Tehát ez gyakorlatilag egy óriási pénzkidobás, hogy olyan szert javasolunk a betegeknek, amiknek nincsen semmi haszna. Most a kálciumra is azt mondjuk akkor ezek szerint, hogy placebo nagyon sok esetben? Hát a kálcium gyakorlatilag leegyszerűsítve csak kálciumpótlásra jó. Most azt kell látni, hogy gyakorlatilag a gyógyszergyáraknak is érdeke, hogy minél több gyógyszert eladjanak. Tehát ha valamire lenne bizonyíték, hogy hatásos,
akkor az ott szerepelne az úgynevezett indikációk között. Hát az a vicc, hogy maga a gyógyszergyár sem állítja, meg semmelyik orvosi szakmai szervezet, hogy mondjuk náthára, torokgyulladásra vagy allergiára jó a kálcium, tehát ez egy nagyon régóta gyökerező, lényegében egy hungarikum. Azért mosolyogok sok, bocsánat, Dori, hogy évek óta úgy élek, hogy mindig legyen otthon nálam, ki tudja, mire kell. Hát csípésre akár, ahogy itt az említett doktor említette, de hát úgy tűnik, hogy... Mindegy, hogy milyen formában szedjük, mert hogy ennek van ampulás, tablettás, pezsgőtablettás formája. Hát gyakorlatilag mindegy, leginkább ne szedjük, mert nem indokolt. Tehát nagyon kálciumot akarna enni az egyen több sajtot szerintem, tehát nem kell ennyire. De egyébként felteszem a kérdést, hogy vajon miért az ampulás kálciumot javasolják nagyon sokszor még nagy gyerekeknek, vagy felnőtteknek is van-e miért? Valami? Hát azért, mert ha bejön a beteg, vagy a gyerek, akkor a szülők nehezen fogadják el azt, amit egyébként el kellene fogadni, hogy a vírusfertőzésekre nincsen hatásos gyógyszerünk a mai napig, csak türelem, mese és esetleg lázcsillapítás. És ezzel szemben az ampulás kálcium, annak egy sokkal erősebb placebo hatása van. Ugye az receptre felírt, az, ami komoly készítmény, egy kis szeánsz otthon az ampulla törögetése, kiszívása fecskendővel, tehát ez egy gyakorlatilag egy pótcselekvés. Kicsit tágítsuk ezt a kört, azért nagyon sok mindent szedünk, amire nincsen valójában szükségünk, és nem hat. Mi milyen szereket szedünk túl, milyen vitaminokat, étrendkiegészítőket? Hát általában nagyon jellemző, én azt látom, hogy a gyerekek, akik hozzánk bejönnek, mondjuk a gyógyszerek vagy kiegészítők 60%-a legalább, amit szednek, az teljesen felesleges. Uh-huh. Vagy azért, mert nincs érdemi hatása azoknak a szereknek, hiába kapható ezernyi nátha ellenes készítmény a patikákban, bizonyított tény, nincs érdemi hatásuk. Vagy több kárt okoznak, mint hasznot, vagy egyszerűen arra a betegségre nem jók, és ezzel szemben én azt javaslom, hogy ezekből sokkal kevesebbeket kellene szedni, viszont ami tudományosan bizonyított tény, az a védőoltások haszna, amivel viszont indokolatlanul keveset használnak az emberek. Ugye akár az influenza elleni védőoltás, vagy felnőtteknek a HPV, ami férfiaknak is javasolt egyébként. Én is be vagyok oltva, nem lettem autista, meg lehet nézni, hogy ez a legrémisztőbb tévhit ezzel kapcsolatban. Tehát én azt javaslom, hogy minél több védőoltást javasolt használni. Igen, hát itt a homeopátiás szerektől sem lett semmi probléma, hogyha visszautalunk egy előző beszélgetésünkre. Nézzük meg azt, hogy mire van tulajdonképpen étrendkiegészítőkből igazán szükségünk mondjuk a téli időszakban, és mire nem. Tehát, hogy most itt beszéltünk egy nagy általánosságról, de mondjuk konkrétumokat akkor. Hát a D-vitamin pótlása az mindenkinek nagyon fontos, tehát ez egy tudományosan igazolt tény. A D-vitamin ez nem is vitamin igazából, hanem egy előhormon, amely a napsugárzás hatására termelődik a bőrben. Most a szolárium az UV spektrum miatt nem képes elegendő D-vitamin termelni, tehát ezt mindenkinek indokolt szedni, csecsemőtől aggasztjánig. Ennek olyan napi 1-2000 nemzetközi egység a dózisa, akár recept nélkül is lehet ezeket kapni. Indokolt lehet sokaknak a vaspótlása, ugye aki mondjuk akár kicsit vérszegény, erősebb a menstruációja, vagy csecsemőknél csak anyatejet kap, és bizonyos esetekben például az omega-3 zsírsav, mert azért nem mindenki teheti meg, meg nem is tudunk annyi lazacot enni, hogy azzal be tudjuk vinni, de az a helyzet, hogy nagyjából ennyi. Tehát a multivitaminoknak nagyon népszerű dolog, de ha megnézzük a szakmai álláspontot, az, hogy nincsen igazolt hatása, tehát nem csökkenti a krónikus betegségeknek az esélyét, és az orvosok egy része azt mondja, hogy hagyjuk rá a betegre, mert olyan nagy kárt nem okoz, szedheti úgymond placebóként. Az orvosok másik része is, ez egy tudományos vita eredménye, pedig azt mondja, hogy nem, beszéljük le őket a multivitaminról, mert felesleges, és gyakorlatilag multivitaminokra nincsen szükség. Alapvetően helyes táplálkozással minden vitamint be tudunk vinni a szervezetbe úgy, hogy nem kell pótolni? Így van. Tehát... Mondjuk a D-t is? Így téli időszakban? Nem, a D az egy kivétel, mert az mondom, az igazából nem is vitamin, hanem egy előhormon, és az a táplálékban nagyon kis mennyiségben van jelen, mondjuk tojásból 30 darabot kellene megenni naponta, hogy bevigyük. Tehát ezt így nem lehet, de az a jó hírem mindenkinek, hogy vitamin hiányos állapotot előidézni, hát az borzasztó nehéz, tehát az tényleg kenyéren és vízen kell élni. Hát köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Én köszönöm a lehetőséget.